Üdvözlöm Önöket az Exatlonban, a vírus 10. napján. Itt áll mellettem Stranik János, mint kihívó, Stranik Zsófia, mint Európa-bajnok kézilabdázó! Visszatértünk a 10. napra, már mind a két versenyző nagyon fáradt. Sajnos a vírus egy olyan közeget teremtett nekünk, hogy itt kellett megteremteni az Exatlon a Dunakeszi Köztársaságban! Tapsoljunk már! Ma a tét nem más, mint a villa. És aki veszíteni fog a mai napon, lesz egy plusz feladata. Le kell menni a Dunapartra. Horgásznia kell, fognia kell egy pontyot, amit vacsorára meg kell lennie. Úgyhogy kihívók és bajnokok, ez ma egy igen fontos nap. János, hozzád fordulok most. Hogy élted meg a vírus 10. napját itt a karanténban? Megéltem, túléltem. Egyelőre túlélünk. Milyen érzelmek? Túlélőként dolgozom föl. Milyen érzelmek vannak most benned jelenleg? Hát egyelőre ez az érzelem az éltet engem még. Még nem haltam bele, úgyhogy még élek. Ilyen egy igazi kihívó, kedves nézőink. Stranik Zsófia, hozzád fordulok most itt a 10. napon. Megéltél már jót és rosszat. Sok mindenen átmentél. Volt benne sírás, nevetés. Hogy vélekedsz a mai napról? Szükségetek lesz a villára? Úgy gondolom, én már sok mindent megéltem, van két bátyám. Nagyon komoly körülmények között nevelkedtem, úgyhogy én állok elébe mindennek, és úgy érzem, hogy nincs előttem akadály. Hölgyeim és uraim, ami nem változik soha az Exatlonban, az a fődíj, a 30 millió forint, és Amerika jóvoltából egy vírusos futás az amerikai maratonon több ezer ember között. Én inkább vesztek és megyek horgászni. Tudjuk a tétet, ismerjük a versenyzőket. Nézzük az odavezető pályát. A két versenyző a vonal mögül fog indulni. A vonal után átugranak páros lábbal a svéd szekrény aljába. Majd jönnek tovább. Átbújnak egy kötél alatt négy kézláb, majd elfutnak a végpontig. A végpontnál egy kék és egy piros karikát kell felszedniük a földről, majd azzal visszafutva felakasztani egy szögre. Utána futni vissza az kék csapatnak, ahhoz a bójához, piros csapatnak, ahhoz a narancssárga bójához, ahol két-két szivacs labdával kell ledönteni az itt lévő akadályokat. Amelyiküknek ez előbb sikerült, az már rohanhat be. Rálépve a svéd szekrényre, tovább futnak, belülről kerülik a narancssárga bójákat. Tankokat, tankannákat visszarakják a helyére. Onnan indulnak tovább, páros lábbal beugranak, a vasak közé megfogják a fitball labdát, szigorúan egy lábról ugornak, egy lábra fitballal a kezükben, karikából karikába. Kifutnak, sárga bójánál lerakják a fitball labdát. Visszafelé futnak, kerülik mind a két versenyző kívülről a pódiumot, majd elérkezünk egy nagyon komplikált ügyességi feladathoz. Ahol is, első körben, bosun állva, piros és kék csapat, 3-3 karikát kell úgy feljuttatniuk a kalapácsra, hogy az nem dőlhet el. Amint eldőlt, oda kell rohanniuk és visszaállítani. Amint ez megvolt, felvehetik a kézilabdákat, amik mögöttük vannak, majd le kell dobniuk a totemet, ami egy Neptun 2-t olaj jelen pillanatban, majd labdát visszahozva, szintén a bosúról 3-3 darab labdát kell bejuttatniuk a célkeretbe. Amelyik versenyzőnek ez előbb sikerül, az nyeri az Exatlont! Ilyeneket, igen. Meg ilyeneket. Nem pörgeted? Szerintem úgyis ki lesz. Ez. Három, kettő, egy!
Elindultak a versenyzők, fejfej mehet, hadnak páros lábos szögdelésbe. Zsófia előbb veszi egy lélekkel az akadályt a gurulós részen. Zsófia már fut vissza, akasztja fel a karikát. János még csak most érkezik meg, mind a kettő érkezik a dobó pozícióhoz. Megfogják. Zsófia, nagyon jó dobás mind a kettőtől! Elrontották a pályát, vissza kell futniuk! Mind a kettőnek vissza kell futnia, nem léptek rá a svéd szekrényre. Svéd szekrényen átugrik, mind a kettő. Fut, belülről kerüli a bóját, belülről kerüli a bóját. János megint elrontotta. Vissza kell mennie Jánosnak, ismételten előről kezdeni a pályát, visszarakni a helyére. Zsófia már a fitballoknál van, egy lábról ugrik egy lábra, végig fut, lerakja, és már mehet vissza. Nem muszáj bújni, igen, átbújik, János ugrik, és kezdődhet az ügyességi feladat karikás feladattal. Fönnállnak mind a ketten a bosun, és János egy nagy homály, János kettő nagy homály, Zsófi is nagy homály, és János már megy a karikáért, egyiküknek sincsen még pontjuk. Mind a kettő fut vissza. Picit jobbra kéne dobnia, és fönn van az első! És szerencséje volt, még nem dőlt el. Indulhatunk vissza. És János dob. Jánosnak is rajta van egy. Kiegyenlítődik. Ez már épp, hogy lepattan a széléről. Az egy nagy homály volt. És Zsófinak ismét lepattan a széléről. Futnia kell vissza. Hát ez nem lesz egy könnyű menet, hölgyeim és uraim. Fönnállnak mind a ketten a bolsztepen. Jani, kettő karika! És nincs meg a harmadik! Hát ez egy hajszálon múlt, hölgyeim és uraim! Még mindig nem volt meg a három! Gyerünk, János dobja a karikát! Zsófi! És Zsófinak megvan a második! Most egyenlő! De Jánosnak friss karikái vannak, kezdheti! János, megvan a harmadik! János nem tudja, mit kell csinálni, hölgyeim és uraim, nem figyelt! Kézilabda a bosúról, szintén a bosúról! Le kell dobni a totemet a bosúról! Az nem jó, az még nem jó, a totemet kell először ledobni, és nem sikerül neki, szedi a labdát, kézilabdát szedjük. Valószínűleg a felső dobás nem az erőssége, Zsófia még mindig a karikáknál szív, de ugye ez bármeddig tarthat ez a verseny, mert Zsanila eldőtt, hát állítsd föl, föl kell állítani a karikát. János ledobta a totemet, és három labdát kell még bejuttatni a célkeretbe, egy megvan, még kettőt, Zsófia még mindig a karikáknál szórakozik. Gyerünk, Jani, még két labdát be kell juttatnod a célkeretbe, hogy vége legyen a vers. Exatlonodnak kettő! Hát ez nem sikerült, az alatta volt! Zsófinak még mindig van egy hangyányi esélye. És nem sikerül! János fönnáll már a borsunk keresztszalag szakadás után. Rákoncentrál, bal kézzel eldobja! Nem sikerül, ez sem sikerül! Zsófia, nem csalunk, mehet vissza. Zsófia karikát visszaszedi. Gyerünk már! Rá kell dobni azt a karikát. Hát ez ilyen. Ez az exatlon. Gyerünk. János balkézzel próbálkozik. Szintén homály. Látszik, hogy régóta játszott. Nem volt pályán már régóta. Zsófia. Az exatlont János húzta be. Na ülj le, Zsófia. 1-0. Mi volt a hiba? Mit éreztél? Hát az elején nagyon túltöltem az akadálypályát, és nem tudtam már maximálisan koncentrálni. Jani nagyon szépet futott. Gratulálok neki, de üzenem, hogy ez még csak az első kör volt, úgyhogy szedje össze magát, mert meg fogom kupolni, ugye? Milyen volt hát a pálya? Hogy érezted a felső dobást? Hát a felső dobás nagyon jó volt, csak hát nem volt vaxom. Kicsit nehéz volt. Ott a fal beleszólt, ezért hát mögötti, láb közötti dobást választottam. Szegény Zsófikát megkupoltam, kettős érzeti dolog lesz, mert kétszer is meg lesz kupolva, hogyha csinálom még egy kört. Hölgyeim és uraim, igen, nem volt fax, ez igaz, de ez az exatlon! Lássuk a második kör. Hölgyeim és uraim, most jön a harmadik futam. 1-1 az állás. János, aki nemrég tért vissza egy nagyon komoly sérülésből, és Ferenc, akinek szintén nagyon komoly tért sérülés. Hogy most következik a rokik harca! Bekészülni! Vigyázz! És Jani, Fecó fejfej mellett. Azt a komoly gurulást láthattunk Jánostól. Fecó picit vezet, nagyon jó. Nagyon szoros az állás, kékek és a pirosak. Most jön a célba dobás, lássuk a kézilabdásokat. Úristen, de homály! És Feri eltalálja! Igen, kommandós gurulás, ez még jól jött a koronavírus idejére. Nagyon komoly, már kicsit kell savasodni, János már ledobta, és János elrontotta, nem érintette meg a svéd szekrényt, és visszafele halad.
Úristen, de gyenge, nem baj. Gyerünk, János! Kedves... Nagyon le van maradva, Ferenc már megy a célba dobáshoz és szedi össze a karikákat. János, jön, jön, ugrál! Megadom neki az esélyt, gyerekek! Gyerünk, gyerünk! Ú, hatalmas homály! Még egy hatalmas homály, semmi baj. Jani, és már nem bír futni, már nem bír futni! Most jön János is a célba dobáshoz. És homály, ez már közelebb volt. Jól van, ez nem kell a lábuk, de itt sem megy, semmi baj. Ferencnek egy rajta van a karikán, és János majd közelebb volt, elfújta a szél, semmi baj. Tetlen. Ezt a videót is meg kell vágni, és Jánosnak egy rajta van, kettő. János ráérzett a technikára, úgy érezzük, gyerünk. Gyerünk, és Ferencnek is kettő, fej-fej mellett haladnak. Totemet lefújta a szél, és megvan a három Ferencnek. Jánosnak még csak kettő, és megvan Jánosnak is. Most jön a célba dobás, le kell dobniuk a totemeket a kapuról. Egyiknek sem megy, egyiknek sem megy, nagyon gyenge. Janinak sikerült, csak és mondom, milyen rosszul Jani, Jani ledobta, jó. Kékek csapata. Egy kihívó nem tudhatja, milyen az alázat, de fecó küzd, fecó küzd. A kihívók behúzták a következő pontjukat. Három dobásom volt az első, mert... Egy szálló! Mai Exatlonnak ezennel vége, a bajnokok és a kihívók lefutották a köreiket. Ma 2-1-re a kihívók nyertek! Tapsolni kéne. Köszönöm szépen, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ez azt jelenti, hogy ma a kihívók visszaköltözhetnek a villába. És elmentek horgászni! Nem, mi? A bajnok nem? Megy el horgászni büntetésből, hogy megfogja a mai vacsoráját. Hát ezt elmondottam, mehettek futni. Most kérem a kihívókat, egy kicsit türtöztessék magukat. Zsófia, mit érzel így a mai verseny után? A villa kényelme volt a tét, mentek vissza a táborba itt koronavírus idején. Hát én igazából a csapatomért küzdöttem, ugyanis így koronavírus idején a boltok ki vannak rabolva, hogyha kedves János megy horgászni, nem fogunk halat, így viszont van esélyünk a túlélésre, mivel én mehetek, és biztos vagyok benne, hogy minimum 5 hallal térek vissza, hogy a csapat összes tagjának jusson vacsora. Úgyhogy igazából ez volt az egyetlen oka, hogy a Janit engedtem győzni, ő nagyon sokszor csalt, de szegény csak így tudta magát visszahozni egy lány elleni küzdelembe. Azért gratulálok, János, és további sok sikert kívánok. Bravo, Zsófia, bravo. Így beszél, egy igazi bajnok. Igazi bajnok, így beszél. Vigyük el iskolába, és kérjük meg, hogy iratkozzon. János, mint kihívó, hogy élted meg ezt a mai napot? Ugye visszaköltözhettek ma a villába. Igen, nagyon örülök neki, igazából már fel vagyok készülve itt bármire, szóval igazából nem nagyon nagy eredmény, és juttatás nekem az, hogy visszatérhettek a világba. Azt szeretném elmondani, hogy Zsófika részéről ez lehet, hogy verseny volt, de részemről csak kupolás. Köszönjük, ez is egy vélemény. Hölgyeim és uraim, a holnapi napon folytatjuk tovább az élményjátékkal. Az élmények még nem felfedettek, bármi lehet, úgyhogy holnap találkozunk ismét, mert ilyen az Exatlon!